Üdvözletem, szép napszakot, itt a végtelenül eleven és aktív MTN videósotok Román. Így, hogy kifarmoltam a Cségó Armorit, amiből $1 nem jött vissza, ideje visszatérni az MTL szerverek világába. Mondhatnám, hogy frissen és idén, de nem is vagyok friss és nem is vagyok ide. A mai napon viszont a Bonkanti Roleplay szerver fogjuk megtekinteni, ebben a stílusban valószínűleg ez az utolsó ilyen videó egy időre. Kicsit el akarom tornálni a csatornát a valódi gameplay felé, így, hogy a V2 beindul, erre még lehetőségem is lesz. Visszatérve a szerverre. A Bonkanti Roleplay 2023. decemberében nyílt, én 3 óra játékidő után leginkább ilyen homemade projektnek mondanám, ugyebár aki megjárta a sampot, sok ilyen stílusú szerverrel találkozhatott egészen 23-24-ig bezárólag. A szerveren elsősorban az alapmunkákat tekintettem meg, ti ezt fogjátok látni. Emellett mondjuk megnéztem még az autókereskedés, Binkót meg a Crash szoktató NPC-t, de aki játszott már CMT-en, az tudja, hogy ezek körülbelül miből állnak. Vágjunk is neki. Szóval miután beléptünk, és a rendszer is volt olyan kedves és leszpannolt minket, lehetőségünk nyílik körülnézni a szerver valószínűleg legnagyobb és leginteraktívabb városában, Folkárszonban. Alapjáraton a városházán kívül számunkra semmi érdekes nincs a városban, ugyebár a városházon is csak iratokat lehet felvenni, jelenleg ez nekünk nem releváns, mert én ezt már felvettem a múltban. A munka terén az áruszállító volt a legközelebb, szóval valószínűleg azt fogom meglátogatni elsőnek. Úgy csinálok, mintha nem utólag lenne felvéve ez a szöveg. Amint megérkeztünk a munkához, elénk tárul az MTL játékosok által már jól ismert áruszállító munka. Egyszerűen felveszed a munkát, beindítod a kocsit, beindítom a kocsit, felveszem a csomagokat és kiszállítom. Egyszerű, mint az egyszer egy. Miután a furgon úgy döntött, hogy egyedül folytatja innentől a munkát, én is jobbnak láttam új munka után nézni. Na most a következő munka a buszos, ami végtelenül egyszerűen működik, felveszed a buszt, utána meg az utasokat. Mondjuk én lehet megbolondítottam volna a rendszert még valamivel, mondjuk a West MTN is megtalálható jegyvásárló rendszerrel, vagy szépen körbemész a mappon a kijelölt CP-k felé. A munka egyszerűségének köszönhetően nem hiszem, hogy több szót kéne róla ejteni. Így léphetünk is a következő munkára. Érdemes tudni, hogy az előző felvétel eltűnt, mint Petőfi a ködben. Ez nálam már lassan rendszer lesz. Időközben vettem egy autót a gyorsabb közlekedés céljából. Meg voltam a Binkóba, igazából semmi jelentős. Szóval a bányász munkáról. Amint megérkeztünk a pozícióra és felvettük a munkajárművet, egyből neki is kezdhetünk baseballütő animmal megbicskezni a köveket. Amint megszereztük, amit kell, vihetjük is el a világ másik felére. Az árakhoz képest mondjuk kifejezetten jól fizetnek a munkák, igazából jöhet is a következő munka. Miután visszataláltam el a robadába, jobbnak láttam még az utolsó munkát kipróbálni, mielőtt megadom az egészet és kilépek. Az elmúlt 5 évben nem csináltam ennyit civil munkát, mint most az elmúlt másfél órában. A favágó munka, legalábbis ahogy néztem, ez az utolsó. Szóval megpróbálsz normálisan vezetni, majd megvásárolsz számokkal, kivágod a fát. Feldarabolod, már CMT-en utáltam ezt a scriptet, és elszeded ismét a világ másik felére. Yeah! Favágó munkával bezárólag végeztünk is a szerveren megtalálható munkákkal. Újabb 2-3 hét is jön a következő videó. Remélhetőleg már valami életvidámabb formában, addig is sziasztok!